2015. szeptember elejétől 3 éves kortól kötelező lesz az óvodába járás. Ezzel azoknak a családoknak segítünk, akik számára jelentős támogatást jelent az, hogy a gyermek napi egyszer meleg és napi 3-szor jó mennyiségű és megfelelő minőségű ételeket kap az óvodában, illetve megkapja azt a biztonságot és megfelelő nevelést, amit egy óvoda nyújtani tud egy kisgyermek számára. Majd egy 3 hónapos átmeneti időt követően, tehát 2016. január 1-től a családi pótléknak a folyósítását a kötelező óvodába járáshoz kötjük. Ez azt jelenti, hogy 20 nap igazolatlan óvodai hiányzás esetén a családi pótléknak a folyósítását szüneteltetjük az adott család esetén. Azért gondoljuk, hogy ez egy jó rendszer, mert ugyanezt már bevezettük az iskolába járás esetén is, így a tanköteles korú gyermekeknél a családi pótlék folyósítását az iskolába járáshoz kötjük, azaz az igazolatlan iskolai hiányzások esetén, hogyha ez az 50 órát meghaladja, akkor szintén szüneteltetjük a családi pótlék folyósítását. Ennek következtében felére csökkent az igazolatlan iskolai hiányzásoknak a száma. Én bízom benne, hogy ez a módszer, ez a rendszer az óvodai hiányzások esetén is működni fog, és ezzel biztosítani tudjuk azt, hogy minden gyermek számára egy biztonságos nevelést tudunk biztosítani óvodáskorban.